Feküdj vissza. Réges-régen, mielőtt én eljöttem. Te csak sírtál, és egész nap a tévét bámultad, mint egy zombi. De aztán lesuhantam a mennyországból a tetőablakon át a szobába. És belülről rugdostalak. Bum, bum! Aztán tágra nyílt szemmel kivágódtam a szőnyegre. Elvágtad a köldögzsinórt, és így szóltál. Szia, Jack! Anya, 5 éves lettem. Tök idős vagyok. Milyen nagy A fiú szoba. vagy. Bizony. Jó reggelt, lámpa. Jó reggelt, növény. Jó reggelt, tojáskígyó. Jó reggelt, szőnyeg. Jó reggelt, szekrény. Jó reggelt, tévé. Jó reggelt, mosdó. Jó reggelt, WC. Jó reggelt mindenkinek. Jól van. Ma van a szülinapom. Felfogtam. Vedd be a vitamint. Ez az utolsó. Vitamin. Fáj a rossz fog? De tudod, ez fejben dől el. Ha nem törődsz vele, nem is fáj. Ahogy mondod. Jack, tudod, mit csinálunk ma? Mit? Sütni fogunk egy szülinapi tortát. Egy tortát? Mint a tévében? Csak igaziból. Hiszi a piszi. Hátul is. Mehet 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Parancsolj. Jó éjtóra! Kösz, hogy segítettél visszaszerezni a dinoszauruszomat. Szeretlek. Jó van, kapcsold ki. Addig növök, amíg óriás nem leszek. Nézd, olyan erős vagyok, mint Sámson. Igen, az vagy. Én leszek Jack, az óriásölő óriás. Kiszáguldok a tetőablakon át az űrbe a kutyámmal, Luckyval, és hopp, hopp, hopp! Ugrálok a bolygók között! Kezdjük a nyújtással. Jól csinálod. Ügyes vagy. Másik láb, gyorsan! Válts lábad, hopp. Csináld. Csinálom! Jó. Csinálom! Mint egy béka. Hátra a lábad, és nyomd ki magad lentről. Így. Jöhet a futás. Puss ide. Nem, ehhez a falhoz. Azt mondtam ehhez, nem ahhoz. Igazából úgy értettem ehhez. Ahhoz. Ezt is meg kell érintened. Ez az. Egy nagy kövér tojás. Nagyon jó. Ebből lesz a tészta? Ebből, és nézd csak, adunk hozzá vajat is. Vaj! Hő, így, belenyomkodjuk. Mindjárt meg lesz. Nem akarod kicsit átvenni? Menni fog? Igen. Abrakadabra. Jöhetnek a gyertyák. Gyertyánk az nincs. Tudom. Azt mondtad, igazi szülinapi torta lesz. Ahhoz meg kellenek gyertyák is. Jack. Ez gyertyák nélkül is szülinapi torta.
Gyertyát kellett volna kérned vasárnapi meglepire a farmer helyett. Sajnálom. Olyasmit kell kérnem, amire szükségünk van, és amit be tud szerezni. Patás mindent megszerez! Varázslattal! Együnk a tortádból. Nem! Jack, azért kóstoljuk meg. Mondom nem! Bújt. Egy hét múlva, amikor 6 leszek, kérjél igazi gyertyákat. Nem, egy év múlva. Ezután Edmond kivergődik a zsákból, és úszik, amíg el nem éri Monte Cristo szigetét. Majd kiássa a kincset, amiről a barátja mesél. Vesz egy nagy jachtot, és visszahajózik Franciaországba. Amikor odaér, elhatározza, hogy megveszi a szigetet, és grófnak hívatja magát. Bosszút esküszik mindenki ellen, aki gonosz volt vele. Ehetünk még a tortából? Majd holnap. Csak egy falatot? Már megmostuk a fogunkat. Mesélsz még, léci. Gyerünk, késő van, lefekvés. Énekelj. Már este volt, a nap lehúnyt, és a tábortűz már égett. Ekkor felbukkan egy vándor, s azt mondta, nem kell sátor, mert messzé földre tartok én, hol forrás kezdi táncát. Ó, jöjj el hát, láss csodát, az édes hegy már vár rád. Felmásztunk hát a hegyre, hol a nap vidáman csillog. Itt a farmer. A szőlő bazi drága volt, úgyhogy inkább konzervkörtét hoztam. Mi ez? Csak nem szülinapi torta? Soha láttál volna. Nem hoztam ajándékot. Egyébként hány éves? 4? 5. Van a szoba és a világűr, a sok tévés bolygóval. Aztán ott a mennyország. A növény igazi, de a fák nem. A pókok is igaziak, és egyszer volt itt egy szúnyog, ami kiszívta a vérem. De mókusok és kutyák csak a tévében vannak, kivéve Lucky-t. Ő a kutyusom, aki egy nap talán eljön. A szörnyek túl nagyok ahhoz, hogy igaziak legyenek, és a tenger is. A tévi emberek laposak és színekből vannak. De te és én igaziak vagyunk. Batásról nem tudom, hogy igazi-e. Talán félig.
47, 48, 49, 50, 51. Az mi? A rossz fog. Megfoghatom. Azt a... Elkergetted! Egy élő egér volt, egy igazi! Ellopta volna a kaját. Az én kajám az övé lehet, nem vagyok éhes! Behozott volna egy csomó bacit, és megharapott volna. Egér a barátom volt, de te kilapítottad őt. Nem igaz. Él és virul. Most be akarsz csapni? Nem. Jack, esküszöm, otthon van a hátsó kertben az anyukájával. Milyen hátsó kertben? Egér egy kertben él a tévében. Nem akarsz ebből egy ufót csinálni? Miért nem szóltál Patásnak a szülinapomról? Mert nem a barátunk. Azt mondta, hozna ajándékot. Nem szabad hallgatózni, aludnod kellett volna. Sose kaptam ajándékot. Nem komolyan mondta. Talán a kutyusomat hozná, Lucky-t? Jack, nem lehet kutyánk, ahhoz kicsi ez a lyuk abszoba. Kevés a hely, egy kutya ugat és kapar. Lucky nem fog kaparni, megígéri. Lucky nem létezik. De létezik! Nem, ez nem igaz. Csak te találtad ki. De nem igazi. Jack, ne haragudj, gyere, sajnálom. Sajnálom. Igazad van, ez nem volt szép. Meséljen. Már leszámoltam a démonaimmal. Tehát leszámolt velük. Megmutatja, mit hozott? Hogyne.
Ez egy... Tessék, itt van. Nézzenek oda. Én csináltam. Jóságos ég. Hűha. Anya, hol vagyunk, amikor alszunk? Igen, nos... Itt a szobában. Persze, De ha álmodunk, akkor közben belemegyünk a tévébe? igen, igen. Tudom, hogy Nem megyünk soha sehova. névlegesen lezárni magam. Megjelent a szobában. A kis segély. Kinyithatom? Ez az. Miért nem kiabálnak vissza az ufók? Mert még mindig nem hallanak. Akkor még hangosabban kiabálunk. Nesze te! Most véged! Meg akarsz ölni, mi? Anya, megtámadott! Jaj, ne! Meg vagy! Au! Au! Anya, milyen büdös? Oh, francba! Mi ez a szag? Bocs, odakozz már te sajt. Elgondolkodtam. Hát, az nem az erősséged. Tudom. Ez van. Nem ülsz le? Köszönöm. És tetszett neki a kocsi? Örült? Még szép. Ismerem a fiúkat. A vitamin. Az csak pénzkidobás. Nincs benne semmi. Ha rendesen étkezni. Basszus, már megint ez. Talán ha befejeznéd a rinyálást, és kimutatnád a háládat. Köszönjük. Istenem, néha, mintha a fogadat húznák. Mindent köszönünk. Neked fogalmat sincs, hogy működik ma a világ. Igaz. Ja. Kifizeti a villanyszámlát, kifizet mindent. Te? És szerinted ezentúl hogy fogom ezt győzni? Hogy érted? Mindegy. Nem, mire célzol? Fél éve lapátra tettek. Fél éve. Bizony. És terheltelek valaha ezzel? Most mihez fogsz kezdeni? Próbálsz munkát keresni? Nincsenek munkahelyek, Istenem! Ahó, Alszik. nem hinném. Egész nap a szekrényben tartod, és még éjjel is?
Talán torszszülött, kétfejű. Hello. Hé! Gyere az ágyba. Szia, Jack. Szevasz. Bújjunk ágyba. Kérsz cukorkát? Szereted? Ha? Gyere ki, egyél cukorkát. Gyere az ágyba. Kérlek. Kérlek. Az anyja nem tanította meg viselkedni, kisasszony? Szia, Töki. Benyomd az enéből! Nehogy hozzáérj! Pofa be! Pofa be! Pofa be! Akarsz lélegezni? Igen? Kéne levegő? Akkor fogd be a pofád. Szlatyó! Hozzáérj! Ha még egyszer így érsz hozzám, ha megint belém markolsz, kibelezlek. Megértetted? Ne érj hozzá! Jó, hallod? Nehogy elfelejtsd, kitől van. Jack! Jack! Bocsánat, kijöttem a szekrényből! Bocsánat, kijöttem a Minden rendben? Jól vagy? Semmi baj. Sajnálom! Többé nem fordul elő! Anya, sárkány vagyok. Sárkány vagyok. Lekapcsolta az áramot. Az elmúlt időben annyi meghökkentő esemény történt Alicevel, hogy már kezdte azt gondolni, hogy valójában kevés olyan dolog van, ami teljességgel lehetetlen. Úgy tűnt, semmi értelme továbbra is a kisajtó előtt rostokolnia. Anya, Jack, emlékszel egérre? igen.
Igen? Tudod, hol van? Én tudom. A fal másik oldalán van. A másik oldalán? Jack, mindennek két oldala van. Egy nyolcszögnek nem. Igaz, de... Egy nyolcszögnek 8 oldala van. De egy falról beszélünk. Egy fal ilyen. Mi itt vagyunk belül, egér pedig ott van kívül. A világ űrben? Nem, a világban. A világűrnél sokkal közelebb. Én nem látom azt a külső oldalt. Figyelj, tudom, hogy korábban mást mondtam, de kisebb voltál. Nem fogtad volna fel, de most, hogy ilyen nagy vagy és okos, biztos megérted. Mit gondolsz, Patás, honnan szerzi a kaját? A tévéből varázslattal. Varázsolni nem lehet. Azok, amiket a tévében látsz, képek igazi dolgokról, igazi emberekről. Az egész igazi. Tehát Dóra is létezik? Nem, az csak egy rajz. Dórát csak megrajzolták. De a többi ember, akinek olyan az arca, mint nekünk, azok képek igazi dolgokról. Minden, amit a tévében látsz, létezik. Létezik az óceán, a fák, a cicák, a kutyák. Nem igaz! Hova férnének? Elférnek, gond nélkül. Elférnek odakint a világban. Jack, ne csináld. Olyan okos vagy, tudom, hogy ez régóta izgat. Kaphatok valami mást enni? Ott egy levél. Látod? Hol? Nézd! Nem látok levelet. Gyere, látnod kell. Nézd meg közelebbről. Látod? Na? Buta anya, az nem levél, azok zöldek. Igen, de ha lehullanak, elrohadnak, mint a saláta a És hol van hűtőben. a többi dolog? Hol vannak a fák, meg a kutyák, meg a cicák? Azokat innen nem látjuk, mert a tetőablak felfelé néz és nem oldalra. Csak be akarsz csapni. Nem csaplak be. Hazug, csaló, tutyiba való! Jack! Nem mondhattam el, mert kicsi voltál, nem értetted volna meg, ezért kitaláltam egy történetet, de most az ellenkezőjét teszem. Épp az ellenkezőjét, nem hazudok, mert most már 5 éves vagy. 5 éves, elég idős ahhoz, hogy megértsd, milyen a világ. Meg kell értened, muszáj megértened. Nem élhetünk így tovább, segítened kell. Hadd legyek meg én 4 éves. Emlékszel, hogy Alice nem volt mindig Csodaországban? Beleesett egy nagyon-nagyon mély lyukba. Hát én se voltam mindig a szobában. Olyan vagyok, mint Alice. Régen egy Joy nevű kislány voltam. Á, Egy házban éltem, anyukámmal és apukámmal, nagymamával és nagypapával. milyen házban? Egy házban, kint a világban. Volt hátsó kertünk, meg függőágyunk. Hintáztunk benne, és pagyit ettünk. Egy tévéházban? Nem, Jack, egy igazi házban, nem a tévében. Figyelsz rám egyáltalán? Kicsit később, 17 évesen, épp hazafelé tartottam. hol voltam? Még a Mennyországban. De volt ott egy fickó, aki úgy tett, mintha a kutyája... Milyen fickó? Hát Patás. Patásnak hívjuk, nem tudom, mi az igazi neve. De úgy tett, mintha a kutyája beteg Hogy lenne. hívták a kutyát? Csak nem volt ott kutya. A fickó be akart csapni. Világos? Nem volt ott kutya, Patás elrabolt. Mesélj inkább valami más! Nem, most ezt kell meghallgatnod! Bezárt a kertjében a fészerbe. Ide, a szoba, a fészer. Bezárta az ajtót, és csak ő tudja a kódot, a titkos számokat, amik az ajtót nyitják. Egyedül ő tudja, és már 7 éve be vagyok ide zárva. Már 7 éve élek ide bent, felfogtad? Ez a történet uncsi! Jack, a kinti világ hatalmas. Olyan hatalmas, hogy el sem hinnéd, és a szoba csak egy kis büdi szeglete. A szoba nem büdi, csak akkor, ha ide pukizol! Ó, Jesszusom. Nem hiszek a te büdi világodban!
van. Anya! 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 A tojáskígyó a leghosszabb barátunk, és a legmurisabb is. Enni az olvadott kanállal a legjobb, mert ő a leghuplisabb. A labirintus a legtekervényesebb, és elrejti a dolgokat, hogy ne tudjam, hol vannak. A WC a kaki eltüntetésben a legjobb. A lámpa a legvilágosabb, kivéve, ha nincs áram. Te vagy a legjobb az olvasásban és az éneklésben, kivéve, ha nincs itt napod van. Én vagyok a legjobb a rajzolásban, az ugrálásban, és szinte mindenben. Óvatottan közelíti meg az állatot. Ám a teknős már nem fél tőle. Már elég nagy, és a páncélja sokkal keményebb. Sötétebb is. Vemhes, és most átülteti magát a golfáramlattal az Atlanti-óceán túlpartjára. Ezt az utat 2-3 évente meg fogja tenni, élete végéig. A teknősök is igaziak? Igen, tök igaziak. A hosszú Kiskoromban nekem is volt. leselkedik rá. És a krokodilok és a cápák? Különösen egy ilyen fiatal. Mind igaziak. És mégis mi dolga erre? Mi szél hozta szerény hajlékot? És ők? Köszönöm, hogy befogadott. De ezt Fogjuk rá. nem szívesen Ezek hoztam meg a házba. igazi emberek, de jelmezeset játszanak. Árulj el, mi járatban van itt, vagy Úgy tesznek, mintha több 100 évvel ezelőtt élnének. nem tréfálok. Csak tévé. Kapizsgálod. Ha Patás visszajön, ellátom a baját. Mondok valamit. Tudod, egyszer megpróbáltam ellátni Patás baját. Elbújtam az ajtó mögött. A kezemben volt a WC tartály teteje. Volt rajta a tető, az volt itt a legnehezebb tárgy. Amikor Patás bejött, rásóztam a fejére. De elszúrtam. Patás bevágta az ajtót, és megragadta a csuklómat. Ezért érzékeny most.
Várjuk meg, amíg elalszik, és purcantsuk ki. Megtehetnénk, de... Aztán mi lesz? Elfogyna a kajánk, és nem tudjuk a kódot. Eljöhetne értünk nagymama és nagypapa. Nem tudják, hol vagyunk. A szoba nincs a térképen. Jack, hallgass ide. Van egy esélyünk. Majdnem elszalasztottuk, de van esélyünk. Szóval segíteni fogsz. Segíteni fogsz nekem becsapni Patást. Én ezt nem értem. Felforrósítom az arcod, hogy Patásnak kórházba kelljen vinnie, és amikor odaértek, elkiáltod magad, hogy segítség, rendőrség! Talán jövőre, amikor 6 leszek. Ma este. Ma este kell, Jack. Azt mondom Patásnak, hogy mivel nem volt áram, teljesen átfagytál és belázasodtál. Holnap, léci. Én vagyok az anyád, néha nekem kell mindkettőnk helyet dönteni. Au! Jól van. Feküdj szépen ernyetten. Rendben? Ne mozogj és ne szólj egy szót sem, mert túl gyenge vagy, oké? Fúj, mit csinálsz? Mit csinálsz? Sajnálom, éreznie kell a betegszagot. Jó, ez az. Mutasd meg, hogy húzod elő a cetlit a zsebedből. Hol a cetli? Gyerünk, a kórházban vagytok. Mutasd meg. Az mi? Mi ez? Ó, látod? Egy darabka belőlem. Veled lesz. Dugd vissza a zsebedbe. Na jól van. Így. És a hajad is erőt ad. Oké? Félek. Tudom. Mi lesz már? Ne félj. Végre itt vagy. Tudod a szabályt. Vársz, amíg bezárom az ajtót. Sajnálom, de Jack beteg. Nagyon hideg volt. Azért csak magadat okolhatod. Átfázott, és most lángol a lástól. Adj neki fájdalomcsillapítót. Azt már többször megpróbáltam, de folyton kihányja őket. Nehogy! Maradj már, veszteg! Jesszus, izzik a homloka. Jó, szerzek neki valami erősebbet. De hisz, téves, ki van száradva és lázas. A végén még lázgörcse lesz, Hallgass már, hadd antibiotikum kell gondolkodjak! neki. Oké. Rendben, jó. Majd holnap este veszek neki valamit. Nem, ez be kell vinned a kórházba most, nem Elég legyen várod a holnap hisztiből, estig, jó? kérlek, könyörgök! Így is el kell mennem. Nem, most nem. Semmi baj. Emlékszel arra, amikor Edmond kihúzza a barátját a zsákból, elbújtatja,
Aztán ő bújik be a zsákba, és mozdulatlanul fekszik, amíg nem jönnek az őrök. Te is ezt fogod csinálni. Érted? Ez becsapósabb, mintha betegnek tettetnéd magad most. Halottnak kell. Rád terítem. Nem akarok halott lenni. Csak úgy teszel, mintha az lennél. Merevedj meg! Betekerünk a szőnyegbe, hogy Patás ne lásson, ne lássa, hogy életben vagy. Patás fel fog emelni! Így, mereven, mereven! Ezúttal nem kell elengedni magad és elernyedni, merevedj meg. Csinálj úgy, mint egy robot. Rázkódni fogsz, ezt fogod érezni. Ebből tudod majd, hogy Patás elindult. Másra figyel, vagyis ideje kigurulnod. Meg se fogsz pisszenni. Ott leszek a fejedben, és beszélek hozzád végig. De igen, gurulj, gyerünk, gurulj, gurulj, most izeg, mozog, kaszálódj ki! Gyerünk, Jack! Anya, ne Jól van. Szóval jön Patás, felkap a szőnyeggel együtt, és kivisz innen. Aztán berak a kocsijába. És utána keres egy helyet, ahol elhelyezhet. Ne. Nem lesz semmi baj, mert ki fogsz gurulni, és aztán feküdj le. Elfutsz. Itt legyen a fejed. A karod legyen így. Az előbb túl sokat kellett gurulnod, rövidebbre vesszük a szőnyeget. Jól van. Gurulj, gurulj, gurulj! Jack, gurulj, gyerünk, gurulj! Ez az, most izeg, mozogj! Ez az! Utálok! Jól van. Jól van. Kocsi, kigurulok, leugrok, futok. Akkor ugrasz ki, amikor az első stopptáblához értek, vagyis amikor a kocsi megáll. És kiabálj, amint ott van valaki. Azt, hogy az anyukám Joy Newsom. Ki az a valaki? Bárki, az első ember, akit meglátsz. Egy igazi élő ember lesz. És mi lesz, ha Patás kigurít? Nem fog. Megvan a rossz fog. Itt van benn, hogy ne veszítsem el. Elképesztő vagy. Imádni fogod. Mit? A világot. A házat a függőággyal. Nagymamával és nagypapával. És veled? Igen. Merevedj meg! Sajnálom, Jack! Mereven! Menni fog. Itt az antibiotikum. Te mit művelsz? Ilyen rosszabbul lett. És nem ébredt fel. Isten. Hát, szegény. Gondolom elég súlyos lehetett. Megölted az én Jól van, ne kisikémet. kapd fel a vizet. Na, hadd nézzem meg. Hozzá ne érj! Biztos vagy benne? Hogy biztos-e? Nem maradhat itt, ugye tudod? Nem. Hova akarod vinni? Nem tudom. Nem, át kell gondolnom. Valami szép helyre. Ne ide, érezném, hogy itt van. Jó van. Mint valahova, ahol fák vannak. Fák, persze, jó. Azt akarom, hogy esküdj meg, hogy még csak egy pillantást se vett rá. Esküdj meg, hogy nem nézed meg! Esküszöm.
Oké, 1 óra múlva sötétedik. Most! Hogy belehalok! Rendben, jó legyen. Óvatosan kérlek! Jól van. Jól van már. Kérlek, Fogom. óvatosan! Fogom. Jól van. Állj odébb. A falat nézd! Kocsi. Kigurulsz. Leugrasz. Futsz. Valaki.
Busa! Nagyon sajnálom, öregem, egyszer csak itt termett. Hé! Nagyon sajnálom. Jó van a kislánya? Jó kezekben van. Oké. Esetleg valami baleset érte? Akarja, hogy felhívjak valakit? Segítség! Majd én megoldom. Segítség! Hát mi az? Mi van a kezedben? Menjünk. Segítség! Nekem akarod adni? Törődjön szépen a saját dolgával! Anya, segítség! Hívom a rendőrséget! Francba! Hé! Gyere! Szia, kicsi! Ő busa, nem fog bántani. A bácsi már elment, nem kell félned. A lány menekült a pasas elől, aki megragadta. Megpróbáltam feltartóztatni, de elhajtott, amit megemlítettem a rendőrséget. Szia! Parker járőr vagyok. Elárulod a neved? Szia! Nem beszélnél egy kicsit hangosabban? Jó. Nos, van esetleg másik neved? Jack. Jól van, semmi baj. Meg tudod mondani, hány éves vagy? 5 éves vagyok. 5? Remek, jól van. És meg tudod mondani, hol laksz? Hívjuk fel a gyermekvédelmiseket. Van anyukád, Jack? Anya, Nagyszerű, és neki van másik neve? nem emlékszem. Hol van most anya? A szobában. Milyen szobában? Jack, hol van az a szoba? A fickó a kocsiban az apukád volt? Anya barátja? Ismered őt? Az mi, Jack? Egy darabka anyából. Semmi baj, öcsi. Ez jó. Köszönöm, Jack, ez jó. Nagyon ügyes voltál. Nagyon ügyes. Mondd, Jack, van bármi, amit felismersz? Jack, bármi. A szoba, Jack. Mi van a szobán kívül? Az űr. Nem. A virág. Szerinted a kölyök bevet valamit? Figyelj csak, amikor kilépsz az ajtón. Nem szoktál? Nem tudjuk kinyitni az ajtót. Én valami szektára tippelek. A fog, a hosszú haj. A szobátokból látszik a nap? Mit látsz még a ház mellett? Semmit. Akkor hogy látod a napot? Tetőablakon át. Tetőablak? Ez már valami. Tehát egy olyan házban éltek, ahol tetőablak van? Nem, az nem ház. Értem. Hanem? Hanem Igen? egy... Többet kiszedsz belőle, a kialusszam. Várj egy percet! A szoba egy fészer. Egy fészer? Jack, egy fészer? Oké, jól van. Tő a szénak az alba. Most figyelj jól. Mi vett rá, hogy leugorja platóról, Jack? Anya mondta a fejemben. És pontosan mit mondott? Hogy ugorja ki, amikor lelassít, de nem ment. Értem, és mit csináltál? Mit csináltál? A harmadikra elhajlítottam. Tessék? Miből a harmadikra? Jack? A lassításból. Minden oldalra dőlt. Aztán a kocsi megállt, és kiugrottam a... Értem, öcsi, értem. Itt az 5409-es. Jól figyeljetek, van egy körülbelüli címünk. Lássuk, az Elm utcán délre. 3 stopptáblányira a beach sarkától. Egy fészert keresünk, tetőablakkal. Nézzétek át a műhold felvételeket, keressetek egy piros platós kocsit. Mi már úton vagyunk. Megáll az eszem. 5409.
felelősségnek, menjetek az Elk és a víz sarkára, lehetséges, hogy túltok is lesznek. Maradjak őkkel. Minden rendben lesz, Jack. Csak dőlj hátra. Szia, Parker! Szevasz, hogy állunk? Jól, körbevettük a házat, és már keressük a pasit. Bent van? Valószínűleg. Az anyának nincs nyoma? Egyelőre rá kellene koncentrálni. Menjünk hátra. Anya! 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 Nyisd ki az ajtót! Nyisd ki! Anya, már vár az ágy. Igen. Elvisznek valahova, ahol alhatunk. Ne. És az ágy? A szobában.
Olyan sokáig vártam, hogy felébredj, hogy újra elaludtam. Most egy másik bolygón vagyunk. Ugyanazon, csak egy másik helyen. Ez itt egy hálószoba, egy kórházban. Betegek vagyunk, vagy csak úgy teszünk? Nem vagyunk betegek, épp ellenkezőleg. Meddig maradunk itt? Nem sokáig. Tegnap bejött hozzánk nagymama, és értünk jön, ha azt mondják, jól vagyunk. És nagypapa? Üzleti úton volt, de most már hazafelé tart. Az előbb bepisültem. Bocsánat. Igen, Véletlen volt. semmi baj. Halló? Igen. Épp az imént. Igen, az jó lenne. Lehetne, hogy 20 perc múlva hozzák? Jó, köszönöm. Egyik lába, másik lába? Ez az. Anya, ez pazarlás. Kapsz újat. Vasárnapi meglepire? Mostantól rengeteg meglepi lesz, és nem csak vasárnap. Anya, hol a kád? Zuhanyzó van. Az fröcskölősebb. Gyere csak, Jack. Ott vagyunk. Anya, a patás megtalál? Nem. Sose akad a nyomunkra. Gyere. Lefekvés előtt fürdünk, ez a szabály. Nincsenek szabályok, Jack. Azt csinálunk, amit akarunk. Fáj valami? Nem. Be akarsz állni? Biztos ez? Anya, ketyeg az ajtó. Semmi baj. Jó reggelt. Jó reggelt. Hé, csikavér, Rugi. Hallom, most már mind felébredt. Befejezni, Jack. Igen. Csak tegye oda. Semmi baj, Jack. Szia, Jack. Hogy vagy? Dr. Mitchell vagyok. És még aludtál, amikor reggel bejöttem. Éhes vagy? Kérsz reggelit? Biztos farkas éhes vagy. Hozd neked reggelit. Nézd csak, mi van itt. Palacsinta és gyümölcs. Nézzük meg közelebbről. Aztán. Palacsinta. Incsiklandóan néz ki. Írtó guszta. Megkóstolod? Van hozzá szín Minden is. rendben Kész van. rá? Nagyon édes. Remek. Hoztam pár hasznos cuccot. Napszemüvegek. Aha. Ebben könnyebben elviselik a napfényt, ha ki kell menniük. És naptej, ez főleg neki kell. Ez is fontos, ez Jackie. Biztos, hogy szükség van erre? Nos, sok bacillus van a levegőben, amihez hozzá kell szoknia. És a kollégám ezt írta fel önnek a csukló fájdalmára, amíg elő nem készítik a műtétre. Ettől pedig könnyebben elalszik. Vegye be, ha kell. Rendben. Köszönjük. Gyerünk, Jack. Kóstoljuk meg a palacsintát. Végig gondoltam már azt, amiről reggel beszéltünk. Igen, gondolkoztam rajta. Köszönöm, de én szívesebben mennék haza. Értem. Ismeri az álláspontom. Igen. Azok után, amin keresztül mentek, ez jó volna felmérni Jack állapotát. De Jackkel nem történt semmi. Persze, értem, csak Nem lesz semmi baja, ugye? azzal tette a legjobbat, hogy kijuttatta, amíg még formálható. Mi az? Nem vagyok gyurmából. Micsoda, Jack? Azt mondja, hogy ő igazi, nem gyurmából van. Most megfogtál, Jack? Igazi vagy, és nagyon bátor. Beszéljük ezt meg később, jó? Apa,
Apa! Sajnálom, nem bírtam tovább már. Semmi gond. Nincs semmi baj. Szia, Jack! Köszönjük, hogy megmentetted. ...37 órája érek a világban. Láttam palacsintát, lépcsőket, madarakat, ablakokat és több száz kocsit. Meg felhőket, meg rendőröket, meg orvosokat, meg nagymamát és nagypapát. Anya azt mondja, ők már nem élnek együtt a függőágyas házban. Már csak nagymama él ott a barátjával, Leóval, nagypapa pedig messze lakik. Sajnálom. Láttam egy csomó embert, akik mind különböző arcúak és különböző szagúak voltak, és egyszerre beszéltek. Információk szerint épp most tartóztattak le egy személyt a Newsam ügyben. A világ olyan, mint az összes tévés bolygó összegyúrva. Azt se tudom, hova kapjam a fejem. Szeretnék hazamenni. Pár nap múlva vagy. Az egész világ tele van ajtókkal. Minden ajtó mögött egy másik bent van, és egy másik kint is. És a dolgok csak történnek és történnek és történnek megállás nélkül. Plusz az is változik, hogy a világ épp mennyire fényes és meleg, és láthatatlan bacik röpködnek mindenfelé. Amíg kicsi voltam, csak pisis dolgokat tudtam, de most, hogy 5 éves lettem, már mindent tudok. Itt állunk Newsamék háza előtt, és egyenlőre várunk. 2 kocsival érkeztek. Kimegyünk közéjük? Majd beszaladunk. Gyere, kicsim, nincs baj. Gyere, hozd a karodban! Isten hozott Jack! Jack! Hé, Jack! Nézd! Ne jöjjenek közelebb, kérem! Ne aggódjanak, hamar ráunnak. Hátulról alig lehet rálátni a házra, de intézkedtünk, ahol kellett. Tartsák behúzva a függönyöket, úgy lesz egy kis nyugtuk. Kint leszek, ha kellenék. Köszönjük szépen. Vegyük ezt le. Apád meg mindig az ügyvéddel beszél. Leveszed a cipőd? Jól vagy? Igen. Jó. Nézzünk körbe lent. Menni fog. Fogod a kezem? Ó, ez jó. Gyerünk. Egyesével. Így. Még egy. Hello. Jó. Isten hozott, drágám. Szia. Nagyon örülök, hogy látlak. Én Hé, is. Jack! Ő itt Leo. Szevasz, öcskös. Leo anyukát kiskora óta a barátunk. Csak köszönj szépen. Semmi baj, semmi baj. Hé, Istenem. nyugalom. Semmi baj. Sajnálom. Foglaljunk helyet, menjetek. Jack, Gyere. erezd el a kezem. Nos, mit hozhatok? Ez az. Éhes valaki? Van mindenünk. Igen, nagyon kedvesek voltak az emberek. Hé, Jack, nem kérsz valamit inni? Jack, nagymama kérdezett valamit. Kérsz inni? Vagy enni? Juice-t. Egy kis narancsúszt, ha lehet. Jó. Bár is hozom. Köszönjük. Neked? Semmi. Rendben. Köszi. Figyelj, amikor nagymama kérdez valamit, neki válaszolj. Nem kell mindent nekem mondanod, érted? Ezt most talán nevet. Nem teszem. Anya, Igen? azok mik? Rátennéd egy tálcára? Azok játékok, ajándékok neked. Olyanoktól, akik nagyon örülnek, hogy épségben hazaértünk. Nem kell, a többit intézem. De kiktől? Hát, ha az én tudtam meghozni az étvágyát. Hát az emberektől. Elég lesz ez, mit gondolsz? Igen, biztos. Azért nem kell, hogy ezzel legyen tele magát. Jó. Hozod a poharakat? Hol a fagy és a függőágy? A villákat elfelejtettem. Nem tudom. Később kivisszük. Most már minden megvan? Igen. Mi
Mi az? Menjünk. Mutasd. Itt vagyunk? Hol találtad? Bizony. Ott lent. Hát, ha megijesztek. Igni. Van kutyátok? Ó, oh, Leo kutyája, Sémesz. Szabadságoltuk. Egy barátomnál van. Élvezi a vidéki életet. A kórházban azt tanácsolták, hogy ne érintkezzetek állatokkal, amíg meg nem erősödtek. Eszméletlen. Mi az? Az ügyvéd szerint a pasi bevallja, de nem kizárt, hogy perre megy a dolog. Elmagyarázta volna, de mondom, nem a. Helyes. Jó. Az újságírókkal közöltem, hogy többé ne keressenek. Mostantól nem adunk interjút, ne háborgassanak. Bocsánat, sajnálom. Hozhatok egy italt, Bob? Köszönöm. Viszkit, illetve ami van itthon. Rendben. Nos, kicsim, kérsz valamit? Vagy csináljunk valamit? Vagy... Ez az. Megy ez. Úgy. Menj csak. Igen. Ez itt anya szobája. Mondd, mit szólnál, ha holnap levágnák a hajadat, Jack? Anya, Mi az? abban van az erő. Az igaz? Azt mondja, abban van az ereje. Ó, oh, igen. Hagylak pihengetni, és lent találkozunk. Lent leszünk, jó? Rendben. Oké. Nagyon finom, Nancy. Megkóstolod? Nem? Alma. Szereted az almát? Nem kérsz fagyit, Jack? Tessék. Mit mondunk? Köszönöm. Tudod hangosabban is mondani. Köszönöm. Nincs mit. Kösz, hogy udvarias vagy. Leo? Finom. Fáj a fagyjevés. Belesajdult a fejed. Hideg, lassan edd. Azt hiszem, lefekszem. Valami baj van? Nincs. Miért ilyen sietős? Nagy nap volt ez. Egy szót se szóltál Jackhez. Joy. Joy. Nem most kéne ezt megbeszélnünk. Istenem. De igen, apa. Nézd rá. Apa. Robert. Kérlek. Apa. Sajnálom, nem megy. Elmegyünk. Robert. Tedd le, akkor amit végeztünk. Hey, Joy. Lehekszünk. Joy. Ne, Joy. Robert! Hol van nagypapa? Haza kellett mennie egy időre. Nem akarsz azokkal játszani?
Tudod, ki ez? Ő? Te vagy. Igen, én vagyok. És Stacy Benton, Heather Noel és Laura Sullivan. Együtt voltunk a váltóban. Én voltam a 4. Nagyon gyors voltam. Futottunk. Igaziból? Futópályán. Tudod, mi lett velük? Nem. Hát ez az. Semmi. Csak élték az egyhangú életüket. Nem tudok sokat elmondani. Nincs semmi fejlemény. Csak újra együtt a család. Hogy van, Jack? Hogy viseli a család? Jack, gyere el az ablaktól. Jack! Jól van, nagyszerű. Tehát a másik, amit meg kéne beszélnünk, az a média stratégia. Arra még nem állunk készen, hogy beszéljünk a sajtóval, úgyhogy... Értem. Lesznek kiadások menet közben, és egy interjú a tévében, már egyetlen interjú is rengeteg pénzt hozna. Anya, meddig leszünk még itt? Most már itt élünk, Jack. Én csak ennyit mondhatok, de Nancy biztosan többet tud. Megmondom, hogy hívja fel, ha hazaér. Köszönöm. Mi köszönjük. Jól van, nos... Most mivel üssem el az időt? Vajon van itt valaki, aki játszana velem? Vagy beszélgetne? Úgy tűnik, nincs. Éhes vagyok. Tudom már. Azt hiszem, van valami a konyhában. Igen. Van valami nagyon fincsi dolog a konyhában. Na lássuk, miből élünk. Hello! Nem tudtam, hogy fent vagy. Nem is rossz, hm? Igazam van? Én is szeretem. Kicsit édes, de finom. Tényleg van kutyád? Igen. A neve Sémesz. Nagyon kicsi. És nem túl okos. Megismerkedhetnétek.
kezet tud rázni veled. Egyszer volt egy Lucky nevű kutyám, de nem igaziból. Tényleg? A szobában lakott. Látom, bárányfelhők úsznak az égen. Szép napnak tűnik. Közülük melyik vagy te? Ő ott? És ő ki? Mi ez? Egy bána. Ez a fiú itt vért lát a jég alatt, ezért le akar bukni alá, hogy ő is segíthessen a másiknak. Semmi vész, nincs semmi gond. Hadd pihenjen. Itt mindjárt végzünk. Rendben. Izgatottan várom, milyen lesz a mestermű, amikor elkészül. Ne aggódjon, semmi baj. Nem tudtam rávenni, hogy lejöjjön. Ez teljesen normális. Egész nap szinte meg se szólal. Érthető. Időbe telik, amíg feldolgozza. Mióta van itt? 10 napja. Segítenetek kell! Keresnétek valamit a hátizsákomban, amivel megjavíthatnánk a kereket? Tudjátok, hogy mondják angolul a hátizsákot? Jack, lemennél, légy szíves. Mondjátok Most. backpack. Jack! Gyere! Nézd, itt ez a sok játék. Nem kellenek. Bármelyik gyerek örülne neki, te meg szinte hozzájuk se nyúltál. Legóz! Látod ezeket? Egymásra kell őket rakni. Látod, hogy csinálom? Próbáld meg. Jó munka. Jack, mondanál valamit? Jack! Valami rendessel kell játszania, nem a mobillal. Nem lesz semmi baja. Hát, nem kapja meg a mobilomat, te se add oda neki. Nem fogom. Remek. Szeretném, ha kötődne valamihez. Joy. Joy. Tényleg nem lesz semmi baja. Nem tudom, mi van velem. Boldognak kéne lennem. Csak pihenned kellene. Nem kell. Nem kell pihennem. De ezt mondta az orvos. Nem ezt mondta az orvos. Fogalmat sincs, hogy mit mondott, mert bizalmasan beszéltünk. Jól van, nem tudom, mit mondott. jól van. Nem lehet veled beszélgetni. Sajnálom. Nem, dehogy sajnálod. Tényleg nem sajnálom. Fogalmat sincs, mi kavarog a fejemben. Akkor mondd el. Már kértelek? És ha elmondom, majd csak azt fogod látni, ha rám nézel. Ha rád nézek, Joy, a lányomat fogom látni. Nincs rám szükséged. Tök jól megvoltál te nélkülem. Hogy mondhatsz ilyet, ha? Azt hiszed, te voltál az egyetlen, akinek tönkretették az életét? Régen pontosan így gondolom. Te mit éreznél, ha elvenné valaki tőled Jacket? Dugulj el! Ékás! Nézd rá! Neked vele kéne törődnöd. Nem mondd meg nekem, hogyan gondoskodjak a fiamról. Nagyon sajnálom, hogy már nem vagyok kedves. De tudod mit? Lehet, hogyha nem sustorgod a fejemben, hogy légy kedves, akkor nem segítettem volna a pasinak azzal a tetves kutyával! Maradj itt, Jack! Hívom a rohadt ügyvédet. Nem bírom ezt a helyet. Hol csináljuk meg a sétálós felvételt?
Szeretném, ha tudná, hogy ön irányítja az interjút, rendben? Tehát amiről szívesen beszél, beszéljen. Ha valamiről nem akar, csak szóljon, hogy ezt nem szívesen, és ugrunk a következő kérdésre. Értem. Tudja, mire számítson? Az ügyvédem mondta, hogy kedvesek. Jól néz ki. Köszönöm. És forog! Gondolta volna, hogy látja még valaha ezt a házat? Reméltem. Remélte? Igen. Más nem is tehettem abban a helyzetben. Persze, érthető. És eszébe jutottak ott emlékek? Ideje lemenni, Jack. Emlékszem, mit mondott anya. Jól van. Képzelem, nyilván. Mindjárt kiállok a lámpafényből. Kimelegszik az ember, nem igaz? A lámpáktól. Igen, a lámpáktól. Ontják magukból a hőt. Ezt elveszem innen. Néhány hete az a 2 touchdown, amelyek közül az egyik hosszabbításban született, döntőnek bizonyult a Michigan ellen. Most pedig nagy rössel indulnak meg, de a bírók szabálytalanságot jeleznek. Most, hogy ezeket elmondta, biztos vagyok benne, hogy néha úgy érezte, mintha Isten magára hagyta volna. Azokban a rendkívül sötét pillanatokban megfordult a fejében, hogy kioltja a saját életét, mint egy menekülésképpen. Úgy érzem, az ügyfelem... Adjon neki. Semmi gond, jól vagyok. Joy? Jól vagyok. Kaphatok egy zsebkendőt? Persze. Kaphatnánk egy zsebkendőt? Parancsoljon. Nehéz erről beszélni. Megértem. Sajnálom. Nem kell szabadkoznia. Senki se várja, hogy ön legyen a megtestesült önuralom. Sírjon nyugodtan. Mi lenne, ha rátérnénk a következő kérdésre? Tegye el a zsebkendőt, mondjuk a szék alá. Ó, persze. Úgy, ott jó lesz. Jó van. Csak tele volt az orrom. Készen áll? Folytassuk? Igen. Tehát, amikor Jack megszületett, azt változásként élte meg? Amikor Jack megszületett, minden megváltozott. Olyan gyönyörű kisfiú volt. És valahogy éreztem, hogy kötelességem őt megvédeni. Hát persze. Hát persze. Ha Jack idősebb lesz, el fogja neki mesélni, hogy ki az apja? Jack nem az övé. Nem az ő? Ezt úgy értsem, voltak más férfiak? Nem. Nem. Egy férfi akkor apa, ha szereti a gyerekét. Hogyne. Ez bizonyos szinten igaz, de az a biológiai kapcsolat, amely Az nem kapcsolat volt. Jack senki másé. Az enyém. Amikor Jack megszületett, megfordult valaha a fejében, hogy megkérje a fogvatartóját. Vigye el Jacket? Vigye el? Igen, úgy értem, mondjuk egy kórházba, ahol ha ott hagyja, megtalálják. Miért kértem volna erre? Hogy Jack kiszabaduljon. Kétségtelen, hogy ez a legnagyobb áldozat lett volna, és ezt meg is értem. De gondolt rá, hogy Jacknek lehetne normális gyerekkora is? Ott voltam én. Hát persze. De vajon ez volt a legjobb Jacknek is?
Anya! Joy! Vigyázz innen, Jack, vigyázz! Kifelé, gyorsan! Joy, hallasz? Joy, kitart! Semmi baj, nyugalom! Nem lesz semmi baj! Hallasz, Joy? Térd magadra! Itt vagyok, kincsem. Már semmi baj. Sziasztok! Halló? Szia. Hogy van? Nem, az emeleten van. Jack! Gyere! Téged keresnek. Várj csak. Így. Mondd, hogy halló. Halló? Jack? Jack? Ott vagy? Anya, Hogy vagy? gyere vissza! Meg most nem lehet. Majd... Gyere vissza most! Hamarosan megyek haza, de még itt kell maradnom egy darab. Én döntök mindkettőnk helyet! Ígérem, hamarosan hazamegyek. Jack? Jack? Hello? Fiú? A világban olyan sok hely van. Idő viszont kevés, mert lehelet vékonyan terül szét a sok hely között, mint vaj a kenyéren. Mindenki folyton azt mondja, siessünk, menjünk már, csipkedd magad, fejezd be most! Anya nagyon igyekezett, hogy hip-hop a mennyországba jusson, de róla megfeledkezett. Buta anya! Úgyhogy az ufók visszadobták a földre. Puff! És összetört. Így. Kiszállsz? Segítesz bevinni a zöldségeket? Igen. Nem gond? Nem. Remek. Szuper. Köszönöm. Könnyű. Jól van.
Vásároltatok? Igen, bizony. Muffint fogunk sütni! Ó, nyami. Minden jó. Sziasztok! Menjünk, gyere. Nagyon ügyes vagy. Már csináltam, a szobában. Tényleg? Hú. És még mit csináltál ott? Sok mindent. Néha hiányzik. Nem volt nagyon pici. Minden irányba elnyúlt, egészen a végéig. Sőt, nem is volt vége. És anya mindig ott volt. De a szekrénybe alig fértem be. Mit csináltál a szekrényben? Aludtam, amikor jött Patás. Hiányzik anya. Igen, tudom. Neki most még egy ideig egyedül kell maradnia. Jack, valaki szeretne megismerkedni veled. Jack, tessék, töröljük meg a kezed. Gyere, nézzük meg. Jack? Ő Séamus. Megsimogatod? Megint megrázta magát. Azt élvezi. Szerinted élvezi? De még mennyire? Kipróbálhatnád. Most kimozogja magát. Nagymama, Igen? ide adnád az ollót? Miért? Levágom a hajam. Biztos le akarod vágni? Elküldöm anyának. Miért? Neki jobban kell most az erő. Elküldöm neki, vagy elvihetette. Ha akarod, segíthetek. Az jó lenne. Oké. Jól van. Csináljuk rendesen. Tudod, mióta akarom levágni? Nagyon régóta. Gyere! Régen mindig én vágtam le anya haját. És nagypapáét is. Remélem még megy. Szerinted beválik? Átadhatom neki az erőmet? Egészen biztosan. Mind erőt adunk egymásnak. Egyedül senki se erős. Hiszen anyával ti is segítettétek egymást, nem igaz? De. Te és én, te és Leo és én egymást támogatjuk. Hát lehet. Jól van. Na lássuk. Készen állsz? Na mocorogj. Nézd! Látod? Na, látod? Mit szólsz? Ejha!
Ó, igen. A sampon nem mehet bele a szemembe. Nem, ott a törülköző, ha kell. Na gyerünk! És a számba se. A szádba sem. Nem bizony. Ez a legjobb része. Jó érzés? Igen. Mutasd magad. Igen. Kész. Szeretlek, nagymama. Én is szeretlek, Jack. Mindig ez van. Sajnálom, Jack. Semmi baj. De többet ne csináld. Nem fogom, ígérem. Most már jobban vagy? Kezdek jobban lenni. Figyelj, Jack. Igen? Amikor nagymama behozta ezt, tudtam, hogy összeszedem magam. Megmentettél. Megint. Szabad? Nem. Már nincs több sajnálom. Oké. Nem vagyok elég jó anya. De te vagy anya. Én vagyok. Én vagyok. Lemegyek játszani Érönnel. Ő a barátom. Jól van. 4 évesen még nem is tudtam a világról. Most pedig anya és én örökké benne fogunk élni. Örökkön örökké, amíg meg nem halunk. Ez egy utca, egy városban, egy országban, amit Amerikának hívnak. A földön van, egy kék és zöld bolygón. Folyton forog. Nem is értem, hogy nem esünk le róla. Aztán ott van a világűr is.
Senki se tudja, hol a mennyország. Óvatosan. Anyával elhatároztuk, hogy mivel nem tudjuk, mit szeretünk, mindent kipróbálunk. Lassabban. Olyan sok minden van idekint. Nem úgy megfulladsz. És néha megijedek. De nem baj. Mert mi itt vagyunk egymásnak. Visszamehetünk a szobába? Jack. Csak látogatóba. Óvatosan. Ez a szoba? Igen. Összetöpörítették? Hol vannak a dolgok? Elvitték őket a rendőrök. Hogy bizonyítsák, hogy itt voltunk. Az a baj, hogy nyitva van az ajtó. Mi? Ez nem is lehet a szoba, ha nyitva van az ajtó. Szeretnéd, hogy bezárjam? Nem. Jack, mehetünk. Szia, növény. Szia, egyik szék. Szia, másik szék. Szia, asztal. Szia, szekrény. Szia, mosdó. Szia, tetőablak. Anya, köszönjön a szobától. Szia, szoba.
Magyar hangok. Szinetár Dóra, Kadosa Patrik, Básti Juli, Király Attila, Vas Gábor, Bognár Gyöngyvér, Madai Gábor, Kálid Artúr, Jakab Csaba, Farkasinszky Edit, Szabó Máté, Dolmány Attila. A magyar szöveget Csonka Ágnes regényfordítása alapján Gáspár Bence írta. Hangmérnök Csomár Zoltán, vágó Kajdácsi Brigitta, gyártásvezető Kincses Tamás, szinkronrendező Nikodém Zsigmond. A szinkront az HBO megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette.